Kicsiknek, nagyoknak, telteknek és karcsúaknak, optimistáknak és pessimistáknak, a biztonság megszállottjainak és a veszélyesen élőknek, az egyéniségeknek, a feltörekvőknek és a léhűtőknek, azoknak, akik gondolnak a jövőre, a rövidlátóknak, a távollátóknak és az előrelátóknak, a föld felett lebegőknek, a földön járóknak, azoknak, akik szeretik a meglepetéseket. Éjjel, nappal, úton, útfélen, Dunán innen, Dunán túl, a pusztán és a Balaton hullámain, eső előtt és eső után, rendezvúra és családi ebédre. A romantikusoknak, azoknak, akik szeretnek, akik nem, akik szívből, akik igazán. A beilleszkedőknek, a kiemelkedőknek, a tiszta lelkűeknek, a mosolygósaknak, a zárkózottaknak és a boldogságtól ordítóknak. Egyedül, kettesben, együtt a családdal, neked és nekem, nekünk, mindenkinek.